Sziasztok! A mai videó az egy karácsonyi tag videó. A kérdéseket egy lapra írtam, amit egy blogon találtam, és ott a háttérben, ott az ágyomon láttok valamit mászkálni, ne ijedjetek meg. Tudom, mi van ott, szóval. Mert egyébként Facebookon volt egy olyan videó, hogy egy angol csaj, vagy nem tudom milyen külföldi csaj, ott magyarázza a videóban meg minden, és akkor ott a ágyon megjelenik egy állat, és nem jutottam a végére, hogy tulajdonképpen milyen állat, mert jött valami cuccot elomban, és elkapcsoltam. Na mindegy, szóval ne ijedjetek meg, én tudom az ott milyen állat. Na szóval a karácsonyi tagnek a kérdései. Csomagolópapír vagy ajándéktasak? Mindkettő. Sőt, mindkettőt használom, imádom, főleg az, hogy amikor kapok egy ajándéktasakot, és akkor egyesével mindenben van csomagolva, és az nagyon jó érzés, amikor ki kell bontani, de adni is jó. Igazi vagy műfenyő? Hát tavaly műfenyőnk volt, nem, tavaly igazi fenyőnk volt, tavaly előtt volt műfenyőnk, és most idén nem tudom milyen fenyőnk lesz még. Mikor állított fel a karácsonyfát? Hát karácsony előtt egy héttel, vagy karácsony előtt egy olyan 3 nappal, vagy 2. Karácsonyi illat, vaníliás, ez a erdélyi gyümölcsös illat, és ez a fahéjas, almás illat. Postai vagy elektronikus képeslap? Egyik sem. Kedvenc filmet karácsonykor? Hát a reszkesetek betörők, szerintem anélkül nincsen karácsony. Jégkorszakot is meg szoktam nézni, úgyhogy nem tudom. Karácsonykor legtöbbször a reszkesetek betörőket, meg amiket vetítenek esetleg moziba karácsonykor, vagy mit tudom én, szóval változó, de reszkesetek betörők. Karácsonyi dal, minden karácsonyi dalt szeretek, a Merry Christmas, a Jingle Bell, és mindenféle karácsonyi dalt szeretek, mert tök hangulatos, és szerintem tök jó. Karácsonyi szín, hát piros, ezüst, arany, és a fehér. Meg esetleg ez a teljes kávébarna, vagy ez a halványbarna. Ez nem tudom, ez karácsonykor nálam mindig van. Úgyhogy, ja igen, és az utolsó kérdés, cukorpálca, vagy nem. Cukorpálca, vagy mézes kalács? Mézes kalács. Azt nagyon szeretem. Úgyhogy, nem, még mindig nem ez volt az utolsó, bocsánat. Még az utolsó kérdés az, hogy karácsonykor mit szoktatok? Sütni, vagy főzni? Hát főzni a hallevet, vagy halászlét, nem tudom mi a neve, és karácsonykor sütni nem tudom. Nem tudom, mit szoktunk enni. Mindegy. Mézes kalácsot nagyon-nagyon ritkán csinálunk, úgyhogy igazából ez lett volna ez a pár kérdés. Remélem, hogy tetszett ez a videó, és tényleg bocs, hogy nem volt 2 hétig videóm, mert nem értem rá megszerkeszteni, meg minden, úgyhogy bocsi. Úgyhogy köszönöm, hogy megnézzétek ezt a videót. Ha tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!